Petőfi Sándor a nemzetgyűléshez. Ott álltok a teremnek küszöbén, melyből a nemzet sorsa jön ki majd. Megálljatok, ne lépjetek be még, hallgassátok ki intő szózatom. Egy ember szól, de milliók nevében. Az a hon, melyet őseink szereztek verítékökkel s szívök vérivel. Az a hon többé nincs meg. Csak neve bolyong közöttünk, mint a temetőből éjféli órán visszajött kísértet. Az a hon többé nincs meg. Falait elmorzsolák a múltkor férgei, s az új vihar szétfújt a födelét, s lakói most az ég alatt tanyáznak, mint a vadállat és mint a madár. Mit őseink egy ezred év előtt tevének, azt kell tenni most ti nektek. Bármi erővel, bármi áldozattal, bár mindegy szálig elvesztek belé, hazát kell nektek is teremteni. Egy új hazát, mely szebb a réginél, és tartósabb is kell alkotnotok. Egy új hazát, ahol ne légyenek kiváltságok kevéi nagy tornyai, sötét barlangok, denevér tanyák. Egy új hazát, hol minden szögletig eljusson a nap, s tiszta levegő, hogy minden ember lásson, s épp legyen. Nem mondom én, a régi épületnek dobjátok félre mindenik kövét, de nézzetek meg minden darabot, mit alapnak vesztek, s amely porhatag már, vessétek azt el kérlelhetetlenül, bármi szent emlék van csatolva hozzá. Mert jaj a háznak, mely alapba gyönge, mert fáradástok akkor hasztalan lesz. Egy perc jöhet, s az épület ledől, s rossz gazda, aki mindig újraépít, s ma vagy holnap, de végre tönkre jut. Számot vetette mindenik magával. Minő dologra szánta el magát. Nagy dicsőség, melyet mindegyik szerezhet itten, de tudjátok-e, csak nagy munkáért jár ez a dicsőség. Akit nem égő honférzelem és tiszta szándék vezetett ide, kit a hiúság vagy silány önérdek csábít e helyre, az szentségtelen lábbal ne lépjen e szentelt küszöbre, mert hogyha egyszer átlép és kijő majd, átok s gyalázat lesz kísérete, mellyel haza, s később a sírba megy. Ti, kik szívéből bálvány istenek ki nem szoríták az igaz nagy istent, kiknek szívében a hon szeretet, mint szent egyházi oltárlámpa ég, eredjetek be, és munkáljatok. Legyen munkátok oly nagy, oly szerencsés, hogy bámultában majd, ha látni fogják, megálljon rajta a világ szeme. A bennlakókat vallja boldogoknak, és istenítse, akik építették.